Én láttam már ezt a módszert, és a Magnetben nagyon-nagyon fontos az, hogy tudjuk egy szintérre behívni azokat az ügyfeleket, munkatársakat, partnereket, akik itt vannak itt körülöttünk. És hogy szeretnénk, hogyha lennének ilyen valódi találkozásaink, és én azt gondolom erről a módszerről, hogy ez tökéletes erre. Azért szervez a Gyökerek és Szárnyak Alapítvány élőadást, és szeretne minél többet szervezni, mert nekünk nagyon fontos, hogy az adományozás kultúráját terjesszük ebben az országban. Pénzügyi szektorban szerintem kiemelten igaz, de nagyon sok helyen még a versenyszférában, hogy sok olyan ember van, aki szeretne tulajdonképpen adományozni, de nincsen rá ideje, nincsen tere, hogy megtalálja ennek a módját, hogy megtalálja azokat az érintetteket, akiknek tényleg el kell a segítség. Nem lesz élőben közvetítve, akkor miért élőadás a neve? Ahogy föltettem a kérdést, akkor már leesett. És az is nagyon tetszik, ahogy az elején így megmozgatták az embereket egy ilyen valami játékos valamivel, hogy ne olyan nagyon karótnyelten üljön itt mindenki, hanem legyen ebben egy valami fajta ilyen szorongásmentes hozzáállás. Az első felében az történik, hogy ezek a szervezetek bemutatkoznak egy-egy speakeren keresztül. Utána a közönségnek ugyanennyi ideje van arra, hogy feltegyen kérdéseket. Csodálatos hatása van a beszélőre látni, hogy mindenki figyel, és azért van ott, hogy adjon. Úgyhogy nagyon-nagyon jó élmény. Valóban folytak az eseményekkel, ugye én azért láttam az arcokat, és láttam a döbbenetet, az esetleges szomorúságot, de ugyanakkor a felszabadulást is, amikor azt mondtam, hogy igenis már van jó példa, és hogy lehet ezeknek a fiataloknak segíteni. Az est második részében jönnek a felajánlási körök. Mindenki mond egy nevet, mond egy összeget, és azt mindenki követheti egy kivetített diagramon. Ajánljuk cégeknek az élőadást, mert ugye minden magára valamit adó cégnek van CSR stratégiája, sokkal hitelesebb a CSR, hogyha be vannak vonva a munkavállalók, és az élőadás, ahogy itt a Magnetben is, egy remek lehetőség arra, hogy részt vegyenek a munkatársak, és ők döntsék el, hogy a cég CSR keretének rájuk eső kisebb részét kinek adják. Szerintem legalább annyira fontos az, hogy itt egy közösségi élményen keresztül tudnak támogatni, szórakozva adományozni. Ez szerintem baromi fontos, úgyhogy nekem ezért tetszett meg rögtön ez a módszer. Én most voltam először, és valahogy bennem az volt, hogy ez egy kicsit ilyen szorongós, meg ilyen feszengős, meg egy ilyen unalmas műfaj, és hogy erre az egész teljesen rácáfolt. Nagyon-nagyon jó elemek voltak benne, ami oldotta a hangulatot, teljesen fel vagyok villanyozva, jól egyensúlyozott a komolyság, meg a könnyedség között, azzal együtt, hogy voltak tök komoly témák is. Here are the projects in the focus, and that's important for me. We really do not much things. We only give money. The guy who runs this house, he's the hero. I like to support such people. Nagyon durva. Úristen, szóval se jutok. Nagyon hálás vagyok. Nagyon jó hely, nagyon jó igyekszünk majd sárfálkodni vele, és nagyon sok gyereknek tudunk ezáltal, vagy hát fiatal felnőttnek segíteni. Minden várakozást felülmúlt, úgyhogy még mondom, meg kell egy kis idő, hogy felfogjam.